Na várjuk Dávidot, jöjjön dolgozni. Gyere már, öcsém! Elkészünk a melóhelyről. Elkésünk a gecit, ott leszünk. 5 perc alatt bazd. Jó van. Na indítsad, Jóska, gyerek. Előbb be se szálltam, ha meredjél meg. De mi van? Csukd már be! Szék a hely. Na. Menjünk a faszra. Indítsad. Most mi van? Na. Nem, mi van az aksival, gyere? Azokkal tudod, nem tudom, te hülye. Várj, kiszállok. Felkapcsolom a fűtést, mert lehet az a baj, nézd meg. Még mindig nem. Várj, megnézem, mi sorolható hát? Én nem tudom, föl van nyitva, nézd meg. Jó. Hello! Gyerekek! Na. Nem akarok gecézni, de nincs első kerék. Hogy nincs? Nem tudom, kilomoltál. Gyere, menjünk be. Menjünk már. Gyere. Azt a kurva, hátul szana szét van törve. Ne viccelj már. Komolyan. Nézzek a kéziváltó nem ragadva, nézd meg. Ilyen kéziváltó. Kéziváltó nem ragadva. Nézd már meg. Nincs hátulja az autónak, Dávid. Mit csináltatok ti ezzel az autóval? Gyere már, menjünk. Bazd meg. Hát mindegy, nincs első kerék, meg nincsen izé, de próbáljuk meg. Menjünk, lehet, hogy benzinfogyott csak ki, gyere már. Jézus szűzanyám. Gyere. A darabok van, milyen benzin? Nézzük a kéziváltó, be van húzva, nézd meg. Milyen kéziváltó? Mivel várja, index működik, hát szálljem. Milyen index, ha nincs benne motor? Mi van? A fűtés fönn van, várja, jó. Minden zora. Rádió működik? Nézd meg. Hát tudod, ki van lopva, nem? Én nem tudom, te, Duda nem szól. 220-szal kéne, menjünk azt az órába csak 200-al, mi van veletek? De nem megyünk. Dobjátok ki az orrotokból a csontot. Van egy olyan érzésem, hogy ezzel nem megyünk most sem erre. Ding. Na toljam hátra. Nézd, lehet be kell tolni, nézd meg. Megpróbálom betolni, jó? Persze, addig én meg izélem a motort. A kéziváltót nézd meg, hátra ragadt tényleg. Jó van már, faszomat a kéziváltódva, meredjél meg. Szűzanyám, darabokba a verda. Ezt tegyétek meg, ne a reggeliben. Azért most ki kell szálljak, kérlek? Nem fog kiszállni. Hát akkor búcsúzunk el, gyerekek. Nem követtek minket úton melóba. Ezzel máma nem megyünk. Faszom, megyétek meg. Várjál, lehet, hogy ki kéne cserélni valamit, nem? Igen, az egész autót. Kilakadjuk ezt egy pikpakni, nem gyerekek? Csak Máma, ennyire ne van. kugrunk reggelre, készüljünk. Egyébként ezt a hátsó kereket? Mi van vele? Hát föl kell fújni a szívóval. Igen, jó, csak ki van törve a tengely, semmi baj. Semmi baj, tényleg Jóska, semmi. Többet tőlem el nem viszed ezt az autót. Adbaktörlés működik. Te geci kurva. Rendőrség volt már, te geci. Hát nem hívtam még ki őket. Nem tudom, hogy történt bűncselekmény. Nem tudom, hogy mi volt. Volt valami karambol, vagy nem tudom én. Azt nem tudom, mintha a fonat telibe kurta volna, olyan. Oda nézd, a Sopron is doboz oda dobva. Hoho. Alkezd, geci. Hoho. Te voltál mi? Biztosan csak lehet? Lehet, hogy benzin fogyott ki, nem? Nézzük már meg még egyszer. A kéziváltó lehet, be van húzva, az meg. Igen, az előfordulhat. Meg azt, hogy nincs csak a fél motor, de semmi baj. Ne is törődj vele. Jó. Menjünk gyalog a faszomba. Menjünk a gecibe. Reggeli kilakatoljuk.